Tesó, te ki vagy amúgy? Te van az a buzi anime, az a Yuri, vagy mi a fasz, vagy Juráj, vagy tesó, fogalmam sincs, de neked volt az a gyors valamit, itt a busz megállóban énekeltél valamit, nem vágom, de... Fehérlap szindróma híres história, ne kéne egyszer rádióba szólnia. Várjál, valaki kérdez, valaki szól, mi van? Mi az, hogy mi van? Úgy mondjuk tessék, mi ez a stílus? Tanuld a leckét, lesz még, hogy az élet pofán csap téged, egy utolsó szavad van és aztán véged. Haha, utolsó szó, itt van egy verze, persze így belekezdve dilemmázva, inkább lassúba vagy inkább imediás heresztbe. Tegyem a hangsúlyt, mert néha van úgy, egy szóból 100-at csinál a falut, a végén meg te vagy az a nagy hazug, aki nem javul, jaj, ejtsetek rabul. Nem bírom, ha valakik csak utcapulnak, nem ismernek, csak bebeszélik maguknak, hogy rajta töltik ki az összes bajukat és foglalkozást találnak ki a nyugnak, érted? Kurva anyáznak, nem mondhatom ki, mert a tanár frászka, a pinnen is üzenem a hullaháznak, hogy ne velem fűtsenek be, hogyha fáznak, játszma. Minden, ami történik, játszva. A fejed kiöblítik, sokat beszéltem erről és feladtam, mert digi 3 dalom is már kiadtam, hogy veletek lehessek az asztalra, valamit én is letehessek, innen is integettek az Everestnek, nincs megállás, engem a ideg sem ezt meg, fejemet megbolondítottátok, sajnos nem tudatosítottátok, hogy el kell káposztásítottalanítottátok a levesem. Így is megeszem, és úgy, ahogy van az emlékezetem, ki énekelem és szétszerelem a képzeletem. Mi van? Te miről beszélsz? Te szedd már össze magad, hallod? Basszus, tesó, igazad van. Most figyelj, tesó, figyelj. Ígérem, hogy nem felejtek el senkit, aki szeretet, ígérem, hogy ilyen marról gémesebben nem leszek, ígérem mindent, amit tőlem telik, azt én megteszem, ígérem, egyszer mindenki büszkén odítja a nevem, ígérem, hogy nem felejtek el senkit, aki szeretet, ígérem, hogy ilyen marról gémesebben nem leszek, ígérem, mindent, amit tőlem telik, azt én megteszem, ígérem, egyszer mindenki büszkén odítja a nevem. Játszma, minden, amit történik, játszva, a fejed kiöblítik, sokat beszéltem erről és feladtam, mert digi 3 dalom is már kiadtam, hogy veletek lehessek az asztalra, valamit én is letehessek, innen is integettek az Everestnek, nincs megállás, engem a hideg sem esz meg, igen, most is mételtem, tudod, hogy nem csinálom is mételtem, kis mértékben nyomatékosítok, mindenkinek megmaradjon emlékképpen teljes egészében, próbálok hinni a megérzésben, a szegénység szentségében, majd találkozunk a fellépésen, ahol a zenélésem is megmutatkozik, dolgozik, attól nem unatkozik, a szövegeimen is megmutatkozik, ahogy a sok szó megelevenedik, ilyen maradok, eredeti, aki nem hiszi, az megeheti, irigy és csak magát hitegeti, túl gyorsan elárulják a tünetei. Fú, ez nagyon durva volt. Te ilyeneket nyomsz, de... Jézusom, hol lehet rád feliratkozni? Meg így előfizetni, meg ilyenek?